Mindjárt itt a vasárnap, jön a választás, kiderül, hogy kinek volt igaza, hogy hol volt a valódi tömeg, hogy melyik közvéleménykutató állt legközelebb a valósághoz. Választások előtt mindig szoktam tippelős videókat készíteni, úgyhogy most sem hagyom ki. Ti is írjátok le a kommentben, hogy milyen eredményre tippeltek. Kezdjük a kisebbekkel. A kutyapártot jelenleg a sajátjaik is utálják, ellenük fordultak, otthagyták őket. A szokásos 3,5%-os eredményük teljesen irreális lenne. A legutóbbi botrány videó szerintem nem is számított már semmit, annélkül se támogatja őket már a kutya se. 50-80 ezer szavazó talán. Úgyhogy a tippem nekik annyi lenne, hogy körülbelül fél százalékot kapnak. Demokratikus koalíció. A DK volt a legerősebb ellenzéki párt 2022-ben, az EU választásokon már csak 8%-ot értek el. Folyamatos összeomlás volt látható, Gyurcsánynak volt esze, és nem várta meg a totális megsemmisülést, hanem lelépett. Csak hát a Gyurcsány párt, Gyurcsány nélkül nem párt, és még választások se voltak, de már is elfogyott az egész. Tekintve, hogy egy nagyobb városban is csak 55 ember ment el a kampánygyűlésükre, én azt mondanám, hogy 1,5%-ot érnek el. A mi hazánk 20-30%-ról ábrándozik, csak mert olyan helyen 20-30%-ot értek el, ahol nem indultak, csak egyedül. Azokon a helyeken egyik nagy párt sem indult. Persze, ahol nem indult sem a Fidesz, sem a Tisza, sem más, ott képesek 20-30%-ot elérni, csak hát vasárnap indul mindkettő nagy, szóval teljesen irreális, hogy 30%-ról ábrándoznak. Tavaly azt gondoltam, hogy 5%-on billegnek, meg az is egyértelmű, hogy igen magas lesz a részvételi arány, ami a kisebb pártoknak rossz hír. A mi épp 2002-ben azért esett ki, mert sokkal magasabb lett a részvételi arány, mint 4 évvel korábban. A mi hazánknak ugyanakkor nagy majálisa is volt, a bűnvadászokkal és az új tolvajkergetőkkel is erősítettek, és Torockai országjárásán sem 200 fő várja mindenhol, hanem sokszor több mint 400 ember is van egy-egy teremben, ami annyira talán nem is rossz. Azt is látom, hogy a határon túliak is nagyon kedvelik őket, és már nem csak a Fideszt írják arra, hogy szavaznak, hanem rengeteg a mi hazánk támogató komment is. Szóval azt mondanám, hogy esetleg egy 7%-ot lehetségesnek tartok nekik. Következőnek itt a Fidesz. Szerintem igencsak túlmérik magukat, de azt tegyük hozzá, hogy egyértelmű, hogy a dokumentumfilm szerint 300 000 szavazat van, amit simán megvehetnek pénzért, pálinkáért, meg ki tudja még, hogy miért. Ez körülbelül 5% plusz. Illetve a határon túli szavazatok is nagyrészt fideszes szavazatok, amiket az ellenzék nem számol bele a hazai közvéleménykutatásokba. Pedig ott is esélyes vagy 200-250 ezer szavazat. Így 8% az, ami még hozzájöhet az ellenzéki felméréseknél a Fideszhez. Többnyire az összezavart nyugdíjasokra és a nyomorban élő roma szavazókra támaszkodnak, és az állami alkalmazottakra, meg a fizetett emberekre. Igaz, azt is tegyük hozzá, hogy egyéniben nem szavazhatnak a határon túliak, csak listán. Az is látható, hogy buszoztatják a tömegeket a DPK harcosok klubja, meg hasonló rendezvényekre, tolják a kétségbe esett AI propagandát, vagy a hisztéria, őrjöngés, baromi nagy a pánik. Napi szinten jönnek ki a botrányok is, hol rendőrök, hol katonák, hol ilyen-olyan belső emberek nyilatkoznak a Telexnek, a 444-nek. Folyamatosan ledobódnak a botrány atombombák. Az is sokat mondó, hogy a robotprofilok terjesztik a kormánypropagandát. Sokszor már nem is valódi emberek, hanem mind az utóbbi fél évben létrehozott műprofilok. Így most 40%, amit nekik tippelnék. A Tiszát nem is nagyon részletezném, hatalmas tömegek, nem buszoztatva, nem bot profilok a neten, hanem valódi emberek. Az ellenzék eltűnt, az is rájuk szavaz, aki amúgy nem is bízik bennük teljesen, de a lényeg az, hogy bármilyen változás legyen, és hogy más legyen a kormány. Van náluk is kemény mag, de a többség kételkedik a dolgokban, mégis leszavaz majd rájuk.
Lesz, ami lesz, mert csak elege van abból, ami most van. A Tiszának így 50%-ot jósolnék. Talán az urna zárásig már nem lesz más óriási balhé, ami hatással lenne a végeredményre, bár abban sem lennék már biztos, ki tudja, mi derül még ki. Bármi megtörténhet. Igazából totál káosz az egész, ami most van, szóval sokkal nehezebb megjósolni, hogy mi lesz a két nagynál. A kisebbeknél még csak-csak lehet látni, de a Fidesz és a Tisza, az teljes sötétség, és csak vasárnap este derül majd ki, hogy valójában mi a helyzet. Nagy kérdés, hogy a csalásoknál is hogy lesz, mert több ezer ember fog most figyelni, és ilyen sem volt még. Motoros őrszemek, sokkal több ember, aki figyelni fogja az eseményeket, hogy honnan, kiket hová szállítanak, hol osztanak pénzt, ételt, stb. Gondolom ebből is lesz majd néhány helyi balhé. Nektek mi a véleményetek? Mi lesz az eredmény? A tippeket ide a kommentbe írjátok meg.